szerintem lesznek olyan alkotások, amit én se gondoltam volna, hogy be fognak érkezni, úgyhogy ezért is írtuk ki a pályázatot, hogy kíváncsiak vagyunk, hogy nektek, fiataloknak milyen sziporkázó fantáziátok van. Előre mindig nagyon nehéz megmondani, hogy mi fog bejönni. Főleg, hát ez az idei hívószó, ez a 10, ez nagyon nyitott, meg tényleg az járt a fejünkbe, hogy ez annyi mindent elindíthat, hogy mi nem is próbálunk itten tervezgetni. Én most nagyon bízom benne, hogy minden eddiginél pofátlanabb, gazdagabb, színesebb, változatosabb pályamunka özön érkezik be. Remélem így is lesz. Nagyon bízom benne, hogy az idei téma ugyanúgy, mint a korábbi években lehetőséget ad arra, hogy a budapesti, illetve magyar fiatalok, illetve itt élő külföldiek is megmutathassák, mennyire kreatívak. Én nagyon bízom benne, hogy a MIPA 10. évadához kapcsolódó fotópályázatra az eddigi pályázatok közül legkiválóbb alkotások fognak érkezni. Én nagyon szeretnék mindenkit abban az irányba bíztatni, hogy gondolkodjon el, mielőtt forgatni kezd a témán, tehát ezen a 10-es számon. A élet különböző megközelítéseiben azért erre ad lehetőséget. Például ugye divatos lett a listázás is, amit én persze valamrészt annyira nem szeretek, hogy az első 10 legjobb filmed, első 10 legjobb könyved, első 10 legjobb éved, vagy lehet ilyen megközelítés, és ebből is ki lehet hozni jópofa dolgokat, de valahogy magával ezzel a számmal és az életünk ehhez fűződő kapcsolatával érdemes elgondolkodni. Hát én remélem, hogy sok kép, sok videó érkezik be. Az mindig jó, ha sok jön, mert az azt mutatja, hogy sok embert megmozgat, és nekünk ez is a célunk. Hogy mire számítok, én reménykedem abban, hogy nagyon sok eredeti érkezik. Ennek az egész pályázatnak a lényege az eredetiség. A lényege az, hogy meggondolkoztassuk azokat, akik ilyen technikai eszközöket vesznek a kezükbe, akik a vizualitás talajára lépnek. Azért lényeges ez, és azért igaz ez, mert ma a technikai eszközök rengeteget segítenek abban, hogy jó minőséget kapjunk. Mi az, ami marad akkor? A gondolat, az egyéniség, a személyiség, az, ami mi vagyunk. Nem véletlen, hogy az egyik pályázatunk azt a címet viselte, hogy ki vagyok én, az egyik legjobb, legsikeresebb pályázat. Tulajdonképpen, ha ennek nem is a címe, de azért minden ilyen kiírás mögött egy kicsit szeretnénk megkaparni, hogy ki vagyok én, mi is van a mögött, aki a gépet, kamerát, videokamerát a kezébe fogja.